Manapság a környezetvédelméről sokat hallunk, ám a gyakorlatban nagyon keveset teszünk érte, pedig az egészségünk megőrzése és a környezet védelme szorosan összefügg egymással. Fontos lenne, hogy tudatosan odafigyeljünk a szűkebb és a tágabb környezetünk védelmére, és ne hárítsuk el a meglévő problémákat. A testünk 70%-a víz, a jó közérzethez elengedhetetlen a jó minőségű víz fogyasztása, ugyanakkor a környezeti szennyezések hatására ezt egyre inkább nehezebb megoldani, hogy jó minőségű vizet fogyasszunk. Ön mit ajánl, hogy mit lehet ez ellen tenni, hogy ezt kiküszöböljük? Jó minőségű víz fogyasztásához szerintem megfelelő információra van szükség. Ehhez viszont fontos, hogy az ember akarjon fejlődni és olyan információkat begyűjteni, amely által többet tud meg maga a vízről. A víz éltető elemünk. Ennek kapcsán, mint az egész univerzum, mondhatom azt, hogy rezgést és információt hordoz. Tehát, hogyha nem megfelelő tisztaságú vizet juttatok be a szervezetembe, akkor ez sejt szinten végigmegy. És amennyiben egy kicsit körülnézünk a világba, akkor nem véletlen látjuk azt, hogy mennyi ma a beteg ember, és amennyiben tiszta vizet juttatnánk be a szervezetünkbe, amire van lehetőség, ha egy kicsit tájékozódunk, abban az esetben ez kiküszöbölhető. Ugyanúgy, mint ahogy minden egyes kimondott szónak ereje van, minden gondolatnak ereje van, ezek hatással vannak ránk, és ennek kapcsán érzékeljük azokat a nem megfelelő szituációkat a környezetünkbe, mint ha azt mondom, hogy információ. Ha én most elkezdek nevetni, akkor a környezetemben szintén mosolyogni fognak az emberek. Ha én szomorú vagyok, akkor szomorúvá válnak. Most a víz minősége miatt ez sajnos a mai emberen látható. Ha egy kicsit kitérünk arra, hogy viselkedésmód, hogy mennyire állatias viselkedést vettek föl a mindennapjainkban az emberek, és nem csupán az idősebb korosztályról beszélek, hanem a fiatalról is, mert ez is rezgés, és a gyerekre átmegy az, ahogy a felnőtt ember ma viselkedik. És ebből fakadóan a víz, hogyha nem megfelelő tisztasággal bír, ezek rezgések napi szinten végigmennek, és látható az, ami látható. Tele vagyunk gyűlölettel, nincs tiszteletben tartás, nincs odafigyelés, nincs szeretet. Ugyan az emberben ez mélyen ott lakozik, csupán az ember, miután ő azt hiszi, hogy mindent tud, nem annyira nyitott az információra, és ennek kapcsán érzékelhető az a káosz ma a világban, aminek köze van, azt mondom, hogy a vízhez ugyanúgy, mint a tűzelemhez, vagy a földelemhez, és itt már bejönne egy kis asztrológia, ami egy külön téma. Tehát nagyon fontosnak tartom azt, hogy mindenki legelőször önmagába tekintsen, és önmagába keresse azt a szeretetet, ami ott van benne. Az, hogy én elfogadó vagyok, az, hogy én nagylelkű vagyok, az, hogy tudok szeretetet kinyilvánítani embertársaim felé, ez ott van bennem. Igen? De ez mikor jön felszínre? Akkor jön felszínre, ha én elkezdek dolgozni magamon. Ez egyik percről nem működik a másik percre, és ugye itt jön a hitetlen ember, hogy persze, mert ez nem így van. Lehet találni olyan könyveket, amiből lehet fejlődni. Az egész élet egy fejlődés. Az egész élet változás, és minden szituációból tanulhatunk, és egymástól tanulhatunk. És pontosan ezért fontos az, hogy mindenki tisztában legyen azzal, ha arról beszélek, hogy víz, az a lelkiséggel függ össze. Az emberek lelkileg ki vannak éhezve a szeretetre. De addig, amíg önmagában ezt nem fedezi fel, addig a közvetlen környezetének sem tudja tovább juttatni ezt az információt. A Föld ugyanúgy küzd a megélhetésért, mint ahogy az ember. És ezért fontos, hogy a vizet ne csupán csak úgy kezeljük, hogy kinyitom és folyik a csapból, mert az, hogy
hiány van, fogytán van, ez az emberből indul ki, az emberi fejekből és az emberi felelőtlenségből, mert el kéne oda jutnunk, hogy felelősséget vállaljunk saját magunkért és a cselekedeteinkért. Tehát akkor körbe lehet tekinteni, hogy a közvetlen környezetünkben hány olyan emberrel találkozunk, aki, ha arról beszélünk, hogy környezettudatosság, vagy tiszta víz, vagy mondjuk pillepalackoknak a nem felhalmozása, ő befogadja ezt az információt, vagy sem, bár én azt is tudom, hogy az ő reakciójuk, ez így normális, mert amit ott fent megírtak, azt nem tudjuk elkerülni, azokat a szituációkat. És az embernek most jött el az az időszak, amikor rá kéne ébredni, hogy igenis, fontos, hogy fejlődjünk. Fontos, hogy legyen vízünk. Igen ám, de minek a kapcsán lesz vízünk? És tiszta vízünk. Amikor kinyitjuk a csapot, és telengetjük a kádat, akkor nem biztos, hogy az nekünk jótékony hatással bír a szervezetünkre, mert mondtam az elején, hogy a víz az információt hordoz. De ha én már esetleg azt is tudom, hogy a gondolatnak teremtő eleje van, és mint ahogy beszélgetünk a növényekkel, és gyönyörűen fejlődnek, ha mondunk az embernek egy pár szép szót, és az arcára mosolyt tudunk csalni, akkor el lehet beszélgetni akár a vízzel is, mert rezgés. És a víz képes kristályos szerkezeteket felvenni. Mivel a szervezetünknek az elején már elhangzott, hogy 70-80% a víz, az agyunké 80-90, ez mind rezgés. Tehát, hogyha én tudok egy olyan információt, hogy mondjuk vízívásnál nem csupán kiengedem a csapból a vizet, hanem belehelyezem egy kancsóba és várok addig, amíg a víz nyugodt állapotba kerül, mert hiszen ha önmagunkat képzeljük el ennek a folyamat kapcsán, hogy én benne vagyok egy csőbe, és akkor amikor kinyitják a csapot, akkor egy kicsit kijjebb csúszhatok, és akkor hirtelen kilocsanok, akkor stresszes állapotba kerülök. Tehát a víz ugyanígy stresszes. De ha én tudom kezelni, ha tudom impregnálni, tudok hozzá beszélni, és én eldöntöm azt, hogy tiszta, egészséges vizet veszek magamhoz, vagy pedig pozitív állításokat írok le, hogy a tiszta víz által nyugodtnak, kiegyensúlyozottnak érzem magam, minden sejtem épp és egészségesen működik általa, akkor én azt mondom, hogy ezt nem kötelező elhinni, meg lehet tapasztalni, mert számtalan olyan ember van a környezetemben, aki ezt csinálja, és ennek kapcsán a szervezetben, sejtszinten, ami végigmegy, ez lehet építő. Ugyanakkor, hogyha mentális szinten odafigyelek az életem minden területére, az szintén lehet építő. Tehát az univerzumban mindennel összefügg, és akkor lesz egészségesebb a világ, akkor lesz egészségesebb benne az ember is, hogyha nyitott vagyok, és nem a homokba dugom a fejemet. Mert ha ma kinézünk az ablakon, és körülnézünk, ez nem téli időjárás. A természetben minden felborult. Felborult, és a Föld küzd ugyanúgy a megélhetésért, mint ahogy az emberiség. Viszont minden ember csupán egyedül önmagáért tud felelősséget vállalni. És hogyha én eldöntöm a fejembe, hogy innentől kezdve keresem azokat az információkat, ami engem előrébb visz, hogy én is tehetek valamit, hogy nem halmozok fel negatív gondolatokat önmagamban sem, ugyanúgy nem halmozok fel pillepalackokat a környezetemben, mert az nem tud lebomlani. Ha törekszem arra, hogy egészséges vizet viszek be, akkor nem csak én válok egészségesebbé, hanem a környezetem is, mert ezt a rezgést bocsátom ki. Hogyha törekszem arra, hogy mozgok, és ezáltal mozog a családom is, akkor megint csak tettem valamit az ő egészségéért is. Viszont lehetőségeket tudunk adni embereknek, a megcselekedés
az csupán saját magunkon múlik. Az, hogy földrengések, szélviharok, -15-ről plusz hőfokra módosul az időjárás nap mint nap, ezt mindenki saját magába döntse el, hogy kiben nincs még meg az a harmónia, amely az egész világegyetemben vissza tudja állítani a harmóniát. Tudom, hogy ezek nagy szavak, és eldöntöttem, hogy aki nem van, az hallja, akinek szeme van, az pedig látni fogja életébe ezeket a pillanatokat, mert csak akkor tudjuk lassítani azt, ami elindult. És ez köszönhető az embernek, mert eltávolodtunk a természettől, és a természetnek vannak törvényei, és a természet megoldja. Minden a világegyetemben egy csoda. Az, hogy meg tud újulni a természet, ugyanúgy meg tud újulni az ember is. És eljött az idő, mert nagyon fixálódott a gondolkodásmódja az emberiségnek, ahhoz, hogy fejlődni tudjon, ahhoz viszont a természet fog beavatkozni. Viszont, hogyha én elkezdek másként élni, kicsit tudatosabban, akkor rá fogunk döbbenni arra, hogy az az élet, amit idáig láttunk, amit olyan keservesnek él meg a mai ember, az csodálatos, gyönyörű, és lehet nyugodtan, harmóniában élni, és hogy visszatérjek a vízhez, a víz ugyanúgy csodákra képes, hiszen menjünk ki az erdőbe, és hallgassuk a pataknak a csobogását, vagy a forrásnak a csobogását. Más erő és energia van ott, mint amikor bezárjuk egy csőrendszerbe, és akkor ne várjuk ugyanazt a hatást. Tehát én azt mondom, hogy mindenki törekedjen arra, hogy egészségesebbé tegye a mindennapját, mert úgy kaptuk kölcsön a földet az unokáinktól, és arra nem hatalmaztak föl, hogy tönkre tegyük. Így van, hogyan lehet még akkor az otthonunkban megvalósítani azt, hogy védjük a mikro és a makro környezetünket egyaránt? Tehát hogy a szűkebb és a tágabb környezetet egyaránt. Hogyan tudjuk ezt megvalósítani? Tudatosan. Tudatosan kezdesz el vásárolni, és itt most akkor kicsit szétbontanám. Táplálkozásmód. Ma a szeméthegyek vesznek körül bennünket, és ezt kimerem mondani az élelmiszerekre. Vállalom a felelősséget, mert a saját testemen tapasztaltam a múltamat, és élem meg a jelenemet. Tehát az a környezeti hatás, aminek ki van téve úgy a táplálék, mint az ember, ez megint az emberi fejből indult ki. Viszont lehet tudatosan táplálkozni, tudatosan tisztítani a vizet, és tisztább vizet bevinni a szervezetünkbe, hiszen a gyógyításnál is a tiszta víz az az éltető elem. Nagyon fontos, bármilyen betegségről beszélnék, épp ezért nem emelek ki egyet sem. Tehát ez az alap. Addig, amíg a mai ember, van egy olyan mondás, hogy amit kiengedünk, gyakorlatilag, azt kerül vissza belénk, és ez minden értelemben illik. Addig nagyon fontos, hogy ne vessük el azokat a lehetőségeket, amit látunk magunk körül. De ezt mindenkinek egyénileg fontos, hogy észrevegye, én nem vehetem észre a másik ember helyett. Az, hogy palackozott vizek, azért nem vagyok híve, mert azzal, hogy hazaviszem az ásványvizeket, palackozott italokat, azzal megint a környezetem ellen teszek, vétek, mert felhalmozom. Viszont ha nekem van egy víztisztítóm, amit ma nagyon sokat lehet találni a piacon, én azt mondom, akkor tudom biztosítani a családomnak
az egészséges ivóvizet. Hiszen ne menjünk messze, a tévébe lehet látni, hogy milyen komoly betegségek alakultak ki a víztől. Hogy Felső-Szentmártonban 25-30 centis férgeket mutatott a televízió. Tehát ezek ott vannak. Aki látja, látja, aki elhiszi, elhiszi, aki nem, nem. Tehát ma már én úgy gondolom, emberek azért nem isszák a vizet, mert elfelejtették az ízét. Viszont ha kimegyünk a természetbe, akkor újra fel lehet ismerni az ízét, mert ma van arra is lehetőség, hogy forrásvíz folyjon az otthonunkból. Hogyan lehet megelőzni a betegségeket azáltal, hogy figyelek arra, hogy a környezetemet védem? Betegségek megelőzése megint önmagunktól függ. Az, hogy nekem milyen gondolataim vannak, erről ma már beszéltem, tehát nagyon fontos a pozitív hozzáállás, a jónak a keresése minden téren. A betegség az belülünk indul ki, és csak az emberi szervezet tudja önmagát meggyógyítani. Ember embert még nem gyógyított meg. A gondolataink nagyon fontos, hogy pozitívak legyenek, ezáltal tudatosan beszéljünk és cselekedjünk. Fontos a szervezetnek, és ide jön a táplálkozásmód, a méregtelenítése, hogy élő táplálékot vigyek be, ami hasznos az emberi szervezet számára. Tehát ne a műt, hanem az élőt. És ugye betegségek elleni védekezés ma egyetlen egy formája adott, hiszen régen is böjtöltek az emberek, és méregtelenítették a szervezetüket. Ez a méregtelenítés, ez a fejből indul ki, és a fizikai testen megvalósulva nagyon lényeges, mert Paracelsus is megmondta, azzá leszel, amit eszel, sírodat, a késsel és a villádalásod, és a halál a bélben lakozik. Tehát fontos az, hogy méregtelenítsünk, és visszamenjünk a gyökerekhez. Milyen tanácsokat tudnál adni azoknak, akik szeretnének méregteleníteni, egy ilyen kúrát elkezdeni? A méregtelenítésnek többféle változata van. Ha én ma arról beszélek, hogy gyümölcs, az is veszélyes lehet, hiszen a gyümölcs az ugyanúgy tele van, hogy finoman fogalmazzak, olyan bombákkal, ami nem hasznos az emberi szervezet számára. Tehát vigyázni a zöldséggel, vigyázni a gyümölccsel, és ezért utalok arra, hogy visszamenni a gyökerekhez, és természetes úton méregteleníteni a szervezetet. Az lehet akár orvosi háttérrel, tiszta vízből. Ha magamból indulok ki, 14 napig csupán tiszta vizet ittam, és tele voltam élettel, erővel és energiával. Tehát ezt régen is csinálták. És a másik része, én annak a híve vagyok, hogy mindent lehet enni mértékkel. Mértékkel mindent, viszont egy évbe egyszer, ezt mindenki egyénileg döntse el, minimum egyszer, teljes szinten méregteleníteni a szervezetet. Tehát gondolok itt akár nyirok, vér, máj, húgyút, parazita, béltisztításra, valamely formába. Lehet ez egy lébőtkúra, de megfelelő gyümölccsel. Inkább azt mondom, hogy bio, és hogyha azt mondom, hogy bio, lehet, hogy csak fél bio. De ezért fontos az, hogy erre odafigyeljünk, mert a betegségek mögött nagyon nagy mértékben ott állnak a méreganyagok. Ott állhatnak a szervezetben felhalmozott nehézfémek, paraziták, gombák, tehát ez több részből tevődik össze.